Ez itt az eBay-ről vásárolt Z3-asom. És ma megnézzük, hogy mit tudunk megjavítani rajta 4 óra alatt. Mennyi retek van. Mint mindig a szervizel fogunk kezdeni, ezért is nem tudtunk egy komolyabb hangot felvenni a bemutató videóban, mert hogy nem tudom, hogy milyen olaj van benne, ezért azt ma lecseréljük. Tehát ez a részlet kimaradt a bemutató videónkból, mert hát nagyon szeles volt az idő, hogy milyen a tető igazából. Ugye ez egy félautomata tető, hát manuálisan kell kinyitani. Utána meg kell segíteni egy picit felfele, és azután fog csak majd működni az elektromos rész. Aki csak most csatlakozik, az a jobb sarokban megnézheti a bemutató videót erről az autóról. És ez így működik. Miközben nyomod a gombot, hogy lenyissa a tetőt, kell nyomni a féket is. Valamilyen ilyen biztonsági dolog ez benne. És akkor, amivel fogunk kezdeni, az fogok önteni bele egy motormosót, lecseréljük az olajat. Le fogom szedni, feltétlenül friss olajjal le fogom szedni az olajszűrőházat is, hogy a tömítést kicseréljem, vagy folyik az olaj. Le fogom cserélni a szervotartályt is, már hogy az is szivárog, meg hogy benne van ugye a szűrő. Szerintem ez még az eredeti, ugye? És majd meglátjuk, hogy még mi fér bele. Amúgy mind látjátok, levettem a küszöböt, hogy egy kicsit feltárjam, hogy mennyi rozsda lehet benne. Hát igazából felszínű rozsda van, szerencsére a csavarhúzó nem ment át rajta, úgyhogy ez egy jó dolog. És ezt majd le fogom kezelni rozsda lekötővel, és majd lefújjam. Az egyetlen rosszabb pontja, ami volt, az itt van a sárvédő ívben. Van egy csavarnak a helye. Láthatjátok, hogy itt lett egy kis luk, de eddig ez volt a legrosszabb, amit találtam. Nem is vesztegettük tovább az időt, gyors felemeltük az autót, majd bakokra raktuk, jöhettek le a kerekek, és mehetett bele a Liqui-Moly motormosó. Amint ezzel megvoltunk, jöhetett le az alsó motorvédő burkolat, ezután beindítottuk a motort, és járt 15 percet a motormosóval benne, majd leengedtük az olajat. Nézzük, mi volt benne. Purefox. Úgy látom, Purefox. Nem is hallottam erről, mi ez a márka. Milyen műanyagot? Ez nagyon luxus. Igen. Azt mondod? Mennyi retek van. Hí, basszus. Hát nem tudom, lehetne volt annyira gyakran cserélve olaj. Ja. Hát a szűrő maga nem néz ki rosszul. Hát a szűrő nem, de mindenhol benne. Hát gondolom ez most a motortisztítónak is a hatása. Hogy kioldotta, meg leszette azt a sok lerakódást. Úgyhogy jó megcsinálni. Füstölök én kész a ház. Látogass meg, kis pajtán. Kicsit ilyen kapucsinós a kupak, de hát remélem, hogy amiatt, hogy csak a kartergázszűrő nem működik rendesen. Hát, majd kiderül. Most fogok beleönteni egy rend olajat, ami nem a végleges lesz benne, hanem csak ismét átmosom, és akkor majd utána a végleges. Teszek egy Bosch szűrőt, ez volt az tennék. Miatok? Nem talál. Na hát akkor ezt jó megcsináltam megint a Eurocar-part. Fú te! Tehát vettem egy MAN szűrőt is. És annak ekkora, hát sokkal nagyobb a luk rajta. A Boschnak meg ilyen kicsi. Nem értem. A minőség. Kis vagdosás után rátalált.
Reméljük ide is be fog menni. Ennyire kell. Klik, klik. Jó is. Total Engineering. Ez tényleg olcsó. Olcsóbb, mint a Halforcos. Minutes later. De jó kis Bosch szűrő benne maradt. Na nézzük. Hát lettek ilyen darabok benne, de nem vészes. Nem üdös. Ja. Ennek tökéletes volt. Köszönjük szépen, Bosch. Meleg. Tetsző is, hogy le tudja menni az olajszűrőházat, hogy ki kell vegyem ezt a ventilátort innen. Van egy ilyen spéci szerszám. Így néz ki. Ezt valahogy lá kell tenni. Vízpompának a kerekére. Melyik irányba is kéne? Jó, meglazult. Meglazult. Néztem, hogy van-e elektromos gyári ehhez, de valahogy nem találtam. A 2 literesekhez van több a hely azoknak, és van, de ehhez nem találtam. Gondolom van ilyen utángyártott valami megoldás erre is. Ha valamit esetleg valaki tud, akkor kommentbe írjátok meg. Akkor ez így egybe jön ki. Ez az eredeti BMW BR. Most, hogy a ventilátor már kint van, még több helyre lesz szükségünk, ezért kivegyük a levegőszűrő házát is. Ehhez meg kell lazítani a fémbilincset a szívósoron, majd meglazítjuk a levegőszűrő ház csavarjait, és már is jöhet ki. Esetleg, ha valaki ezzel foglalkozna, akkor csak vigyázni kell ezzel a vezetékkel nagyon, mert ez időben nagyon megkeményedik ez a műanyag, és könnyen eltörhet, amikor mozgatod. Gyere, oda kell figyelni. Meglazítom a spanolót, hogy levegyem a szíjat. Nem néz ki réginek annyira. Jó, most le van kopva róla az írás, de... Jó, nem, itt. Dajko. Mivel hogy a célunk az volt, hogy leszereljük az olajszűrőházat a tömítés seréhez, ezért 2 másik dolgot is el kellett vegyünk az útból. Az első, amit kivettünk, az a hozbordás széf feszítő görgője volt, és amint ezzel megvoltunk, jöhetett ki a generátor is. Kicsit belerohadt. Sok korrózió rajta. Gyere már ki! Yeah! Ez is megvan. Ez is még az eredeti. Vagy hogyha volt is cserélve, eredetire volt cserélve. Ha ezt esetleg meg akarjátok nézni, hogy kell megcsinálni egy E46-on, akkor lesz majd itt egy link nektek. Nézzétek meg.
Remélem ez nem így fog végződni, mint az, mert ott kis nehézség volt a csavarokkal, mert beszakadt a menet. Remélem ez nem így lesz. Így, ezzel kijött a két csavar a szervopumpából. Ez most itt laza. Még ezt kell innen kivennem. Ez, ugye ez gumiból van ez a cső, meg ugye az eredeti, de vettem fémet. Azért látszik, hogy mennyi olaj itt elfújt. Egészen hátra végig. Ezt egy picit le fogom takarítani. És utána folytatjuk. Annyira nem kemény, hogy, ne törjön, hogy eltörjön, de azért, ja, hát nem sok rugalmasság marad benne. Ezt is le kell vegyem. Megtakarítjuk egy picit. Az lesz ugye idővel, hogy a gumi meggyengül, és akkor ugye jobban kiterjed, vagy a belseje összeomlik, és ugye nem engedi át rendesen az olajat. Mennyit csak tudok, annyit letakarítok belőle. Én majd látni is fogom, hogyha valahonnan még újra szivárogna, vagy valami. Pakolás, tömítés. Így ki akartam cserélni ezt a Vanos visszavezető csövet Vanoshoz. Megerősített ilyen fémhálós csővel, de sajnos amit küldtek, az nem volt jó, mert ez a rész egyszerűen nem talált be, nem volt elég hely itt, és kicsit így ferdén állt, úgyhogy nem lehetett rácsavarozni rendesen. Visszatettem a régit, visszatettem a csavarokat, kézzel lehúztam egy picit, és akkor most jön a 25 Nm. Próbálod mindig átlósan húzni őket. Ja. Ja. Nagyon jó. Jobban tele. Belekerült a végleges szűrő, visszatettem a leengedő csavart, és most akkor ez lesz a végleges olaj benne. A következő olajcserék. Jó öreg Motul. Keddig még nem tettem meg, az iratkozzunk fel a csatornánkra. A végleges olaj és olajszűrő után jöhetett a szervotartály cseréje, ami a szűrővel együtt van. Amiután az új tartály felkerült, levettem a szervopumpának a csövét, hogy kifolyjon belőle a régi olaj. A szervóolaj, amit beleöntöttem, az egy Mannol Dexron 3-as, ami egy standard ATF, vagyis szervó és automata váltó olaj. Amiután feltöltöttem friss szervóolajjal, le kellett levegőztessem a rendszert, ami annyiból áll, hogy járómotorral elfordítod a kormányt akadásig, jobbról balra egy jó párszor, majd megnézed újra a szintet, és ha esett, akkor utána töltesz. Ezután kiszedtem a gyertyákat is, amivel nem akartunk senkit untatni, mivel hogy már milliószor láthattátok az E46-on. Mondanom sem kell, hogy a gyertyák abszolút nem mutattak jól,
Túlságosan olajos volt minden, de ez valószínű annak köszönhető, hogy a szelepfedélpakolás nem zár rendesen. Gondolom nem árulok el nagy titkot, ha elmondom, hogy a következő videóban ez is ki lesz cserélve. Az új gyertyák, amik belekerültek, mint mindig, NGK, Laser, Platinum, Premium. Akkor írunk egy kis összegzést, hogy mit sikerült ma összehozni az árakkal együtt. Tehát eddig volt az autó, az 1800. Volt van pár apróság is. Neked lámpa az 26 font volt, és köszönöm a tippet, mert igen, az 5-ös szériának, az E39-esnek ugyanilyen a ködlámpája. Akkor voltak az olajak. Az hát körülbelül egy 100-as, mivel hogy ugye kétszer cseréltük le az olajat benne. Ebben benne van a motortisztító. Akkor vannak a szűrők, tehát ugye az kétszer volt, de nem drága, tehát kb. Ilyen 20 fontra jön ki. A kettő. Az olajszűrőház tömítést azt nem írom fel, mivel hogy az már megvolt, a régi projektről megmaradt. Az olajból is, tehát ez az összeg, ez csak egy ilyen körülbelül, mert hogy volt nekem megmaradva még olajam, amit használtuk ugye az átmosáshoz. Hát ezek az olajszűrők, és akkor ugye van a levegőszűrő, meg a üzemanyagszűrő, ez a másikok. Azt hiszem 45 volt az üzemanyagszűrő, és 15 a levegőszűrő. És vettem ugye egy új tartályt a szervopompának. Tehát szervó az volt ismét, az 45 volt. És 2 olaj hozza még, ugye, hogy átmosni a rendszert, és ugye friss olajat önteni bele. Tehát a szervóhoz az olaj, az még volt egy 25. Tehát eddig ez 2076. És hát ugye a lista majd folytatódik. Tehát ezt majdnem sikerült megcsinálni 1 óra alatt, hogyha leszámítjuk az átmosást és ugye várakozást, amíg átmossa, leengedés újra. Írjátok le véleményeteket kommentben az új projektről, és tartsatok velünk a folytatásban. Sziasztok!